Egyszer egy hópihe ráhullott egy ágra. Arra az ágra meg rászállt egy madárka. Az a kis madárka megrázta a tollát, csiklandozta vele egy alvó medve orrát. Az a medve pedig olyan nagyot tüsszentett, hogy az egész erdő menten megremegett. Remegett a hegy is, hegytetőn a faház, abban a kis házban szundított egy vadász. Megijedt a vadász, felriadt álmából, le is akasztotta puskáját válláról, lőtt vele egy nagyot, messze föl az égbe, a golyó betalált egy felhő közepébe. Kiszakadt a felhő, teli volt sok hóval, betakart most mindent puha takaróval. Nézték az emberek, csodájára jártak, ilyen sok havat ők még sosem láttak. Törték a fejüket, de hiába, hiába, pedig csak egy hópihe hullott rá egy ágra. A jeges medve. Volt egyszer egy jeges medve, mindig morcos volt a kedve. Bal lábbal kelt reggelente, ha jó történt, elfeledte. Ám a rosszat megjegyezte, így feküdt le minden este. Délrel, durral, nagy haraggal, sértődötten, durcás arccal. Karácsonykor a sok állat hozott neki virágszállat, de az bizony nem szerette, még csak vázába se tette. Vettek neki finom mézet, de a maci rá se nézett. Egy szép takarót is kapott, amit a barlang előtt hagyott. A ló gondolt egy kedveset, és költött egy éneket, s hogy jobb kedvre derítse, kérte, vele nyerítse. Nagyot nevetett a medve, megjött végre a jó kedve. Thank you.